Hát valahonnan innen indult a Haldorádó története 20 évvel ezelőtt. 20 év, te úristen, hogy rohan az idő. Nagyon sok minden megváltozott itt is azóta. Ezen a helyen át Kiskunhalas egyik patinás hotelje, a Halas Hotel, amelynek egyik földszinti eldugott kis helységét kaptuk meg bérletre. Mikor is? 1997. novemberében, majd 1997. december 1-én megnyitottuk a Haldorádó horgászboltot. Stimmel, jól emlékszel. Sokan kérdezik tőlünk azt, hogy hogyan ismerkedtünk meg, hiszen nem titok, hogy ezt a céget közösen alapítottuk, és ami ettől talán sokkal fontosabb, hogy mind a mai napig közösen is irányítjuk. Szóval Zoli, hogy ismerkedtünk meg? A válasz roppant egyszerű, szenvedélyünk a horgászat. Hol voltunk? Gyerekkorunkban, hát amikor csak tehettük. A Kiskunhalasi Sóstó partján. Ennyi. Tehát mivel éjjel-nappal horgáztunk szó szerint, ezért a gyerekkori barátságaink ott szövődtek. Ha jól számolom, idestova 35 éve ismerjük egymást. A sok vízparton eltöltött óra, a rengeteg horgászverseny, amit végigküzdöttünk, azért megmutatta mindenkinek a jellemvonásait. Tehát nagy rizikó nem volt abban, hogy közös vállalkozásba kezdjünk. És amikor végre megteremtődtek ennek a lehetőségei, meg is nyitottuk a horgászboltunkat, belecsaptunk a lecsóba. Szó szerint, most ez persze ilyen mókásan hangzik, de akkor ennek óriás volt a kockázata. Kockázata? Emlékszel az első vásárunkra, mivel sokkolt minket? Úristen, ne is mondd, azt még élek nem felejtem el. Szívünk majkugrott a helyéből, alig vártuk, hogy kinyíljon az ajtó, és 8 óra 5 perckor nyílt a bolt ajtaja. Jött az első vevő, idézőjelbe téve. Kezében egy levél, amelyben egy meghívó volt. Az akkori Horgászegyesületünk elnökének a javaslata volt az, hogy küldjünk ki a Horgászegyesület minden tagjának egy rövid tájékoztatót, hogy nyitjuk ezt a horgászboltot. Az ember belépett, elénk állt, és azt mondta: Uraim, én önöket feljelentem, mert nem kértem meghívót, nem kértem levelet, és nem tudom, hogy a címemet honnan szerezték meg. Összeroskadtunk, és 8 óra 15 perckor azon gondolkodtunk, hogy mikor kell bezárni a boltot. Tehát jól emlékszem arra, hogy soha semmi nem megy egyszerűen, hogyha az első gyomrost kibírod, fölbírsz állni, és tovább tudsz lépni, akkor állva maradsz. Akkor van esélyed. És ez mindenben így történt. Tehát látszólag egy diadalmenet a mi 20 évünk, holott te tudod legjobban, hogy mennyire küzdelmes és mozgalmas volt. Amíg eljutottunk oda, ahova most megyünk. Egy jól fölszerelt kis horgászbolt voltunk, de mi ettől többre vágytunk. Azt találtuk ki, hogy horgász nagykereskedelmi tevékenységbe kezdünk. Vásároltunk egy öreg kis teherautót, amelyet szokásainkhoz híven jól megtöltöttünk áruval, és ezzel indultam el a környék horgászboltjaiba. Ennek a tevékenységnek én voltam az egyszemély vezetője, alkalmazottja, mindenese. Míg Gáborról ugyanezt elmondhatom, ő volt a kiskereskedelmi bolt vezetője, alkalmazottja, mindenese. Így igaz. A fordulópont és a kiugrási lehetőség cégünk életében 2002. március 3-án következett be, amikor megnyitotta a virtuális kapuit a Haldorádó horgászportál. Ez is már 15 éve, ami azóta is Magyarország egyik meghatározó horgászmédiája. A horgászattal felnőttként kerültem kapcsolatba, és rögtön magával is ragadott. A 2000-es évek elején informatikai fejlesztésekkel, weboldalkészítéssel foglalkoztam. Kezdő horgászként szükségem volt minden olyan információra, amit hasznomra fordíthatok horgászataim során. Ezek a cikkek, írások már akkor is elérhetők voltak magazinokban. Szerettem volna ezeket az írásokat szélesebb közönség számára elérhetővé, könnyebben fogyaszthatóvá tenni az interneten keresztül. A tervemhez kerestem egy szakmai együttműködő partnert, aki rendelkezett már publikálási tapasztalattal, ismert arc, és van boltja, kereskedelmi háttere. Az ötletemmel találtam meg Döme Gábort, aki rögtön meglátta benne az ötletet, és elkezdtünk együtt dolgozni. Egy kezdeti rendkívül intenzív fejlesztési időszak után 2002. márciusában indultunk el a portállal. A sikert rögtön megtapasztaltuk, azóta is nagyon kedvelt az oldalunk. Az oldal fejlesztését kezdettől fogva az IntelliWeb Kft. A vállalkozáson végzi, 6 fős csapattal dolgozunk azon, hogy folyamatosan elérhető, gyors és hatékony legyen az oldal. Büszke vagyok arra, ahova mostanra elértünk, a 15 éves együttműködésünkre. Szeretnék újabb 15 évet együtt dolgozni Gáborékkal, és ezen a portálon fejleszteni. Nektek azt kívánom, hogy a portálon, a Facebook csatornán és a YouTube csatornán elérhető tartalmakat hasznosítsátok, és legyetek sikeresek a horgászatban. A teendők ezzel megsokasodtak, és a jól végzett munka eredményeként egyre több megrendelésünk, egyre több vevőnk lett.
egyszerűen kinőttük a kis horgászboltot, és ahhoz, hogy előrébb tudjunk lépni, egy lényegesen nagyobb üzlethelyiségre volt szükségünk. 2004-ben indítottuk útjára azt a fejlesztést, amely akkor óriási kockázattal bírt számunkra, hiszen mindenünket feltettük rá. Közel 100 milliós beruházás eredményeként született meg a Haldorádó Centrum. Ez az egyedi kialakítású, rendkívül igényes üzlethelység 2006. április 3-án nyitotta meg kapuit, amelyről akkor azt hittük, hogy életünk végéig kitart. Ez talán így is lett volna, hogyha nem indítjuk útjára a saját márkaneves Haldorádó termékeket, amely akkor 4 tagot számlál, míg ez mára több mint 800 termékből áll. Időközben ezt a csodálatos 400 négyzetméter alapterültő helyiséget is kinőttük, ezért béreltünk egy lényegesen komolyabb 1000 négyzetméteres raktárbázist annak érdekében, hogy a vevőinket minél magasabb fokon ki tudjuk szolgálni. Legyen az magánszemély vagy viszonteladó, Európa, sőt, a világ bármely pontján. Persze időközben ehhez már ketten nagyon kevesek tettünk volna, éppen ezért hívtunk 21 segítséget. Így a vállalkozásunk kibővült már 23 főre. Közhelynek számít, de igaz. Minden vállalkozás annyit ér, amennyit az abban dolgozó emberek érnek. Egy jó csapat nélkül mi mit sem érnénk. A cég egyik legrégebbi munkatársa vagyok. Én már 13. éve erősítem a Haldorádó csapatát. A mi vállalkozásunk a legjobb példa arra, hogy vidéken is lehet szorgos, hozzáértő munkával előrébb lépni, fejlődni. Én nagyon örülök annak, hogy részesen lehetek ennek, és biztos vagyok benne, hogy a jövőben is tudunk tovább fejlődni és újat mutatni vásárlóinknak. Az én munkámmal akkor találkoznak először az érdeklődők, amikor rákattintanak a Haldorádó horgászportál bármelyik termékére. Feladatom a tartalomfejlesztés, a termékleírók és a fotók készítése. Célunk az, hogy a lehető legszélesebb körű tájékoztatást adjuk a termékekről, hogy amikor kibontja a vevő a csomagot, pontosan azt kapja, amire számított. Aki a Haldorádó Centrumba betér, többnyire velem találkozik elsőként. Megpróbálok a személyes, gyakorlati tapasztalataimmal segíteni vásárlóinknak. Akár kezdő, akár gyakorlott horgászról legyen szó. Azért is szeretek itt dolgozni, mivel olyan csalikat, olyan stratégiákat tudok javasolni, ami sikerekhez, maradandó élményekhez segíti hozzá vásárlóinkat. És ez számomra is sikerélményt ad, nap mint nap. Én már 11 év vagyok a Haldorádó csapattagja. Én vagyok a cég ezermestere. Kedvenc elfoglaltságom Gáborral versenyekre, forgatásokra járni, hogy a legjobb eredményt érjük el. Mondj valamit, Koma. Nem jutok szóhoz. Csipi, te mindig megtalálod ezeket a szép halakat. Mondd meg. Inkább ők találnak meg engem, nem? Én is több mint 10 éve dolgozom a cégnél, a nagyhalas program vezetőjeként. Nagyon jó érzés megjelenni nap mint nap azt a szeretetet és bizalmat, amivel fordulnak felénk az emberek, ami egyben hatalmas felelősség is. Ennek próbálok minden nap megfelelni, és minél több embernek segítséget nyújtani. Talán az én karrierem a legjobb példa arra, hogy szorgos munkával miként is lehet előrébb jutni. Egyszerű raktárosként kezdtem itt a cégnél már 7. éve, és sikerült feljebb és feljebb lépnem a ranglétrán. Így lettem árubeszerző és nagykereskedelmi kapcsolattartó a viszonteladói partnerinkkel. De amire a legbüszkébb vagyok, ezeken felül is, az a Carp Team csapatba való bekerülésem immáron 3 éve. De ezen belül is a legnagyobb élmény kamerával megörökíteni egy-egy horgászatot és átadni annak minden izgalmát a tévénézőknek. 2010 óta vagyok a Haldorádó Feeder Team tagja, és az utóbbi 3 évben pedig már főállású munkatársa a cégnek. Feladataim közé tartozik a termékfejlesztés, új termékek kipróbálása, tökéletes csiszolása, valamint a Haldorádó képviselete horgászversenyeken, hazai és külföldi rendezvényeken. Sokan azt gondolják, hogy ez egy álommunka, én is ezt gondolom, pedig ennek is megvannak a nehézségei. Na de hát ezt is meg kell csinálni valakinek. A cég életét én is kezdetektől nyomon követem, 7 éve vagyok a Haldorádó teszthorgásza, 2 éve pedig már főállású munkatársként dolgozom. Az én feladatom a termékek folyamatos tesztelése, fejlesztése, valamint a Haldorádó horgászportál és különböző médiafelületeink folyamatos tartalmi bővítése. Nagyon szeretem ezt csinálni, hiszen általa hasznos ismereteket, tapasztalatokat oszthatok meg az emberekkel, így segíthetek nekik. Az oldallal 2002. áprilisában kerültem kapcsolatba, ekkor ismerkedtem meg a Haldorádóval. Az oldal egyébként márciusában indult, tehát alig 1 hónap működés után találtam rá. Kezdetben, mint amatőr horgász gyűjtöttem onnan az információkat, majd ez a látogatás egy idő múlva munkakapcsolattá alakult, és immár 10 éve vagyok főállású munkatársa a Haldorádó Team Kft-nek.
feladatom a horgászfilmek készítése, többek között ezt is én fogom elkészíteni, megvágni, melyet a YouTube csatornánkon, illetve a Fishing and Hunting horgászvadász csatornán lehet megtekinteni. Amire különösen büszke vagyok, hogy egy tematikus horgász csatornán el tudtunk érni jelen pillanatban több mint 17 milliós megtekintést, ami Európában is igen kimagasló, úgyhogy kizárólag horgászfilmeket mutatunk be csatornánkon. Arról nem beszélve, hogy olyan helyekre juthatok el a világban, olyan halakat láthatok, olyan fárasztásokat, ami azért nekem, mint horgász is egy nagyon nagy élmény, és mindig az a célom, hogy ebből az élményből minél többet tudja belezsúfítani, belerakni abba a 20-25 percbe, amit végül horgászfilmként láthattok a csatornánkon. Minden fontos eseményről beszéltünk már? Azt gondolom, hogy nagyon sok olyan dolog történt, amelyről még mesélhetnénk, de akkor ez a film soha nem érne véget. Viszont, amit biztos, hogy nem hagynék ki, az a 2016-ban szintén hozzánk kötődő saját márkaneves termék, a Báj Döme botok, orsók, kiegészítők megalkotása, ami azóta is a magyar horgászok egyik kedvence. Nem véletlen állunk ezek előtt. Íme személyes büszkeségeim. Nekem is volt egy régi álmom, egy saját horgásztó, amelyet az idén sikerült megvalósítani, hiszen a mi tulajdonunkba került az Ezüstó Horgászcentrum. Óriási lehetőség és felelősség ez egyben számunkra, meg persze sok-sok munka, de úgy vélem, hogy ezzel is meg fogunk tudni birkózni. Biztos vagyok benne. Terveinknek megfelelően átalakítjuk, és 2018 tavaszán várni fogja már a horgászokat. Azért használom a hadládó termékeket, mert praktikusak, könnyű velük dolgozni, és nagyon sok halat köszönhetek nekik. A kedvenc etetőanyagom a Brutal Liver, illetve nagyon szeretem a Spéci pellet termékeket. A Spécikor termékcsaládot szoktam használni, és abból is a csilis tintahalas a kedvencem, azzal rengeteg halat fogtam. A Haldorádóról elsőre a misszió jutott eszembe, amit mi a Haldorádó által a kisfiammal megismertünk, aki most 10 éves és 7,5 éve horgászik. És mi nagyon sokat köszönhetünk a Haldorádónak, mert nagyon nagy példát mutattok neki az elhivatottságotokkal, a kitartásotokkal, az újabb ötletekkel, minden filmeteket megnézi az interneten, és ő neki egy óriási irányt mutattok, és abszolút követőtök lett ezáltal. A kedvenc haldorádos termékem a zöld borsos boilie. Ezzel fogtam eddig életem legnagyobb halát, 16 kg 10 dekásat. Hát a legtöbbször a boilikat azokat próbáltam, de ez volt a legsikeresebb a zöld borsos. Hát most már régóta tesztelgetem a Haldorádó termékeit, minőségileg meg vagyok vele elégedve, mind az apró cikkekkel, mind pedig az egyéb pelletekkel, csali anyagokkal. Kedvenc salim a Kék Fúzió hibrid pellet. A fokhagymás Spécikornak kedvencem, mert azzal fogtam egy 16 kilós tokot, meg egy pontyot. 5 éve horgászok, apukám vitt ki a Lápibox horgásztóra, és azóta horgászok. A kedvenc Haldorádó termékem az a Vörös Démon, meg a Kék Fúzió. A 100 panna a Vörös Démonnal fogtam egy 18 kilós tokot, a Kék Fúzióval meg egy 16 kilós tokot. Horvátországból vagyok, ahol a sporthorgászat szinte tájidegen, mindenki elvisz mindent, és a Haldorádó indított el egy olyan pályán, ami rávitt arra, hogy sporthorgászattal foglalkozzak, versenyekre járjak, és ez motivált arra, hogy halbarátok legyünk, és gondozzuk a környezetünket és a természetet, mert a természetben tartózkodni jó és horgászni jó. Gábor, ha kifognál az aranyhalat, mit kívánnál tőle? Nem egyszerű kérdés, de nem vagyok nagyra vágyó, amellett egyébként, hogy van egy csomó közös tervünk, elképzelésünk. Én azt gondolom, hogy ha a következő 20 évet is erőben, egészségben végig tudjuk dolgozni, az nem csak nekünk, hanem a horgászoknak is örömére lesz. Úgy legyen.